Nagyon örültem, tudom, hogy nem látszott rajtam, de én ilyen vagyok, amikor nagyon boldog vagyok, egy kicsit így vagyok, úristen, hogy most mi történt, de nagyon örülök. Érezted a nyomást, hogy itt most már azért a döntőről van szó, jobban izgultál? Nem, hát tudtam, hogy ha izgulok, akkor csak el fogom rontani a produkciómat, úgyhogy igazán ez magammal volt egy háború, hogy úgy érzem, hogy én vagyok a legnagyobb ellenfelem, és nagyon fontos volt, hogy ma úgy lépek a színpadra, hogy egyáltalán nem izgulok, és ez történt. És ezt hogy sikerült elérned? Hogy nyugtattad le magad? Nem tudom, egy kicsit beszéltem magam, hogy ez nem szabad, mert tényleg, hogyha izgulsz, akkor remeg a hangod, úgy nem lehet énekelni. A zsűri mondta, hogy nagyon át tudtad élni ezt a dalt, hogy nagyon drámaian tudtad előadni. Mire gondolták közben, vagy mi járt a fejedbe? Hogy tudsz ennyire azonosulni az egész dallal? Hát nagyon sokan mondják például, amikor a koncerteimben vannak, hogy nagyon látszik, hogy a szívből énekelek, és hogy át tudom élni a dalokat. Nem tudom, szerintem az apukámtól örököltem, mert mindig, amikor kicsi voltam és néztem, ahogy énekel, mindig csak csodáltam, ahogy olyan, mintha egy a zenével, amikor énekel, hogy szerintem örököltem, nem tudom. A döntőre hogy készülsz fel? Van még valami, amit szeretnél így változtatni az egészen, vagy pedig szerinted ez így jó lesz? Szerintem majd holnap, amikor felkelek, akkor elkezdek ezen gondolkozni, hogy kell-e valamit még változtatni a produkción. Én szeretem, ahogy van, de talán valami picit, hogy ne legyen unalmas embereknek már harmadszorra ugyanazt látni. Ugye most már összeállt, hogy kik a döntősök. Szerinted kik a legesélyesebbek így rajtad kívül? Hát őszintén szerintem mindenki esélyes, aki most benne van a versenyben, hogy nincs olyan, hogy a fejemben mondom, hogy ő biztos fog nyerni. Szerintem nincs olyan ember most a versenyben.